Vegyél egy pohárcsa vizet, tedd ki teliholdkor az ablakba, hagyd állni 1 napig, és már kész is a saját gyógyszérumod. Na jó, ezt nem tudom komolyan végigmondani. Íme egy újabb tudományosan megalapozatlan módszer, és én csak remélni tudom, hogy ebből nem lesz étrendkiegészítő. Ahogy az erről szóló cikkben a Tiszti főgyógyszerész is felhívja a figyelmet, a különböző csodacseppek, amelyeket online árulnak, ezek nem gyógyszerek, hanem étrendkiegészítők. Ezek az étrendkiegészítők abban különböznek a gyógyszerektől, hogy nem mennek végig egy engedélyezési eljáráson, csupán egy notifikációs, bejelentési kötelezettség van rá. És azt nem szabad összetéveszteni, ez nem engedélyezés, ez nem ellenőrzi a hatásosságot, és nem ellenőrzi klinikai vizsgálattal, hogy tényleg az van-e benne, amit a gyártó ígér. Ráadásul nem csak az a probléma ezekkel a termékekkel, hogy hatástalanok, és hogy rengeteg pénzt kidobhatsz teljesen fölöslegesen, hanem az is, hogy esetleg nem az van benne, amit ígér. Klasszikus példa, hogy néhány illegálisan forgalmazott potencianövelő valódi gyógyszerhatóanyagot tartalmaz, ami például egy szívérrendszeri betegséggel küzdő embernek akár halálos ítélet is lehet. Ha egy termék csodát ígér, mindenre jó, mellékhatásmentes vagy természetes, akkor álljunk meg egy pillanatra, vagy menjünk be a legközelebbi patikába és kérdezzünk meg egy gyógyszerészt. Ezt a videót mindenképpen mentsd el, illetve küld tovább annak a barátodnak, aki mindig bedől a különböző méregtelenítő kúráknak vagy a fogyókúrás tippeknek.